Szóljál! Várjál! Szóljál! Videó megy? Megy! Megy! Szóljál! Megy! Kettes csapó! Holy fuck! Black Jesus, heaven chosen, hell freezing, egos tripping, scripts keep flipping, bloods keep flooding, crips keep tripping, time keeps slipping, and I keep falling. I can't see, but I hear them calling. Ballers balling, players playing, haters fighting, righteous praying. Down breaking, Manhattan keep making, Brooklyn keep taking, shook ones keep shaking. No time for faking. Now I mean I ain't chopping no pies, just rising up cream. And if you in the scene, you feeling the vibes, throw your hands in the air, scream out you alive, singing na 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 na, singing na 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 na, singing na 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 na, singing na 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 na. They call me Black Jesus, White Moses, heaven freezing, hell closing. Egyes csapó! Mondod neked valamit. Peti, eljátszod, bazd meg a kurva anyádat! Annyira kínos, annyira kínos. Hát nagyon verült egy szarház! Mint a személy, néznek, ott Love Story van, West Side, East Side, figyeld, West Side, East Side, Love Story. Itt is ott nézek, annyira kínos. De annyira egyben! Hát nagyon verült egy szarház! A kurva... Bazd meg! Hát nagyon verült egy szarház! Hát nagyon verült egy szarház! Csavaruk! Hát nagyon verült egy szarház! Csavaruk! Itt vagyunk 20 méter! Cseh! Szasságokat mondom, bazd meg, srác! Hát nagyon verült egy szarház! Az a baj, hogy olyanokat mondok, amiket nem mondanék úgy. Bazd meg! Nem akarok káromkodni, mert bazd meg... Srácok! Ezt érleni a nemzedék. Én lefaszom. Én odadom a birka bőrt is odadom. Dani, de olyan rendes lány vagy. De Óbuda is vagy! Most hajnali 2 millió Azaz. Megkúrsz. Az rajta van, hogy te most megkúrsz. Nem, Csak kell pisilnem, 2. Itt ott húgyoztam. Én ott nem fogok, jó? Ami van használt hely, oda nem megyek. Nem, de hagyjad, ne nyugodj. Kösz! A monokamerák vannak, zsír? Nem. A Gergőt mindjárt megvárjuk, de mindjárt kiderül, hogy átment a villanytamból. Szapek. Most hajnali 2 millió Azaz. Srácok, mondok valamit, én nem vagyok részeg. Mehetünk tovább. Srácok, én bulizni. Aki az Óbudai jár, Óbudai Egyetem. Legjobb dolog, jól jár, az egy elismert ember. Aki az Óbudai jár, így van! Megkúrsz! Az rajta van, hogy te most megkúrsz. Aki az Óbudai jár, Óbudai Egyetem. Legjobb dolog, és jól jár, az egy elismert ember. Aki az Óbudai jár, így van! Ki az Óbudai jár, az Óbudaira jár, az valaki, és mi valakik vagyunk, a BMW leszophatja a faszomat! Gergő. A Gergőt fel kell hívnunk, szapekkel. Ugyanaz nem az meg!